Jó napot kívánok! A FUG megtisztelő felkérésére néhány szóval bemutatnám az Építészet és Szocializmus könyvemet, amely a múlt év végén jelent meg a Holnap kiadó gondozásában. A nyomdai munkálatok során egy jól értesült egyetemi hallgató, Momi, is kérdezte tőlem, hogy ha elolvasom a könyvet, akkor meg fogom tudni, mi az a szocialista realizmus. Illő öniróniával azt találtam mondani, ez nem biztos, de talán a szocializmusról több megtudható. Kérdés arra vonatkozott, hogy még egyetemi berkekben is vita tárgya a szocialista realizmus miben léte. Sokan úgy gondolják, hogy minden, ami a szocializmusban épült, most csak maradjunk az építészetnél, az szocialista realizmus. Ez természetesen nem így van. A könyv az 50-es évek építészetét és a kora Kádárkor építészetét kívánta áttekinteni. A szocialista realizmuson az 50-es évek építészetét értjük természetesen, de hogy mi is lett volna ez a szocialista realizmus, illetve mi is. A Lánchíd budai hídfőjénél 1944-45 főváros ostromában elpusztult Ybl Miklósnak a budai takarékpénztár bérháza, egy neoreneszánsz épület, tulajdonképpen árkád részletek, vakárkádok maradtak belőle. 1950-re a Lánchíd presszóba foglalták ezeket bele, Borsos László alkotása, ma már egy szálloda áll a helyén, de a régi elemeket megtartotta az építész. 1950-ben készült egy fényképfelvétel, egy belső részlet, a hátfalon egy ötágú csillag, fekete-fehér a kép, alatta a felirat. A párt, ami eszünk, becsületünk, lelkiismeretünk, ragyogó jelenünk, fényes jövőnk. Ez a fényes jövő lett volna a szocialista realizmus. Aztán mi lett volna még a szocialista realizmus? Vagy mi volt? A Nagy Imre kormány 53-tól a középületek fontossága és építése helyett a lakásépítésre koncentrált, rendkívül szorító volt, égető volt a lakáshiány. Ez hosszú múltra megy vissza, 45 előttre, a háborús pusztítás még inkább kiélezte ezt a helyzetet. 1953-54-ben Mester Árpád, a középület tervező vállalat modellező műhelyének vezetője, fejét vakarva lépett be főnöke, Gádoros Lajos igazgató irodájába. A lappangó források szerint az alábbi párbeszéd történt. Gádoros elvtárs, a nő nem hajlandó. Mit nem hajlandó, Mester elvtárs? Szemléltetni az ülőfürdőkád használhatóságát. Hogy? Nem ül bele bikinibe. Te Mester elvtárs, mit is csinálsz reggelente a szabad nép fél órákon? Kérdezett vissza Gádoros Lajos. És gondolj bele, elkészül a dokumentáció a fotóval, ami bizonyítja, hogy ez a 80x80 cm-es alkotmány két
5 literes fazék forró vízzel feltöltve, működőképes. Mosogatni lehet benne, mosni lehet benne, kakis pelenkát bele lehet áztatni, idézet a műleírásból. És mivel, hogy a nők kisebb termetőek, a ránt helyzetben meg is tudnak benne fürödni. Na most, hogyha elleplezzük az igazságot, köreinkből a dokumentáció kikerülne, amely fölmegy egészen a miniszter tanácsig, az ellenség rögtön észrevenné, hogy itt elleplezzük az igazságot. Valami hiba van a szocialista realizmus körül, innen már csak egy lépés, hogy talán a szocializmus építése körül is gondok vannak. Mester elvtárs, még egy ilyen, nem bűn ez, hiba, prémium megvonással büntetlek. Természetesen a fiúk lelkesen asszisztáltak, elkészült a fotó. A Gádoros Lajosnak teljesen igaza volt a kritikával szemben, a ülőfürdőkád, a csé lakások számára, a csökkentett komfortfokozatú lakások számára, kigondolt alkalmatossága számára, hogy kérem tisztelettel, ne a fürdőkád, a lavór felől kell nézni. Szocialista realizmus eszenciális módon. Mi volt a szocialista realizmus? Tartalmában szocialista, formájában nemzeti. Tartalmában szocialista elv, ez nem volt megkérdőjelezhető az időszakban, mert Sztálintól eredeztetett dolog. Az emberszolgálat sztálini elve, a formájában nemzeti, az volt valamilyen szempontból kérdéses. Ebben az esetben a nemzeti forma teljesen vállalható volt a fénykép tanúsága szerint. Építészeink akkor is nagyon jók voltak, és amikor 1951 őszén törvényerőre emelték a hazai szocialista realizmus miben létét, a formáról szólt a vita, a 19. század első felének, a magyar reformkornak a klasszicizmusát hirdette meg az ideológia vezérelte hatalom, hogy erre kell építeni. De az építészek megmondták, hogy ha klasszicizálni fogunk, akkor nem azt kapjátok, amit akartok. Ez egy historizálás. Ti azt mondjátok, hogy ez a társadalmi berendezkedés, ami a fordulat évei után, amelyet az két világháború között építészeti modernizmus jellemzett, amúgy most a klasszicizmus felé veszünk egy erős fordulatot, akkor amit tőlünk vártok, hogy a történelemben soha nem volt novum, gazdasági, társadalmi berendezkedés, amely természetesen meghaladta a kapitalizmust, ehhez egy soha nem volt magasabb rendű építészet szükséges, mert ez legitimálja. Nem lehet természetesen a hatalom oldaláról tekintve, nem lehetett a két világháború közötti modernizmus, mert az a akkori terminológia szerint a horthy fasizmus építészetének részét képezte. 1955 körülre a teoretikus ideológikus alapvetésű viták nyugvó pontra jutottak. Major Máté és Sztálinváros főépítésze Weiner Tibor között zajlottak leginkább a csatározások. Major Máté azt mondta, hogy ez csak egy kompromisszum eredménye, amit itt látunk, majd a jövő kihozza, megteremti azt a szocialista realizmust, amit teoretikusan elvárunk. Weiner józan racionalizmussal mondta, hogy szociál az, ami itt van. Ezt láthatjuk Sztálinvárosban, láthatjuk a Mechvártligetben, a második kerületi pártházon. A lényeg az, hogy
Mindig kevésbé Moszkvára tekintettek, az építészek annál sikeresebben oldották meg feladataikat. A politika történet hosszú 50-es évekkel számol, azt mondja, hogy a fordulat éveitől, tehát a pártegyesülés, a Magyar Dolgozók Pártja megalakulásától 1956 következményeként 63-ig az első amnesztiákig számítódnak. Az építészet történetben a rövid 50-es évekről lehet gondolkodni, mert 1954-ben, 54 tavaszán, tehát 51-ben becikkelyezték a szocialista realizmus üdvözítő módszerét, 54-ben Molnár Péter Siófokon, még 54-ben nem is épül meg a Siófoki Obszervatórium épülete, de 54 februárjában kiviteli tervszinten felrajzol egy abszolút modern, funkcionalista, konstruktivista épületet. Érdemes megnézni. Hruscsov, most már Sztálin után vagyunk, Hruscsov majd 54 végén küldi a történelem süllyesztőjébe a szociált, nem tudta megoldani a Szovjetunióban sem a égető lakáshiányt, és rendkívül költséges volt az a fajta építkezés, amit mondjuk a Lomonoszov Egyetem képvisel, vagy közelebbről Varsóból a tudomány és kultúra palotája. Ez a hosszú 60-as évek építészete, a kora Kádárkor építészete az én kronológiám szerint, ez 1971-72 fordulóáig terjed, amikor is az alkotmány többedik módosítása után becikkelyezték, hogy a párt vezetésével a párt szervezi a társadalom minden erő itt arra, ahogy a szocializmus teljes felépítése megvalósul. Ez már a klasszikus Kádárkor, ami néhány évet ölel csak fel. A hosszú 60-as évek modernizmusa egy kiváló építészet volt, mind a mellett, például Dunaújváros építészetében is jól megtapasztalható, hogy akár 60-as évek elejéig is a stílusegység jegyében teljes joggal klasszicizáló, úgymond szociál formarendbe fejezték be az épületeket, de a Molnár Péter, a meteorológiai állomás 56 végére készült el, sorozatban egy nagyon fontos, nagyon jó modern épületek sora valósult meg, nem csak a középítkezésben, nem csak a magánerős építkezésekben, de az ipari építészetben és a mezőgazdasági építészetben. Ezt nem cizellálnám, mert az időkeretünket már bőven meghaladtam. A nagyon szép kiállítású könyv, nem csak én mondom ezt, mindenki a maga munkáját dicséri, az adott terjedelmi keretek között csak nem 400 felvételen korrekt épület fényképen mutatja be ezt az időszakot, 1945 utáni újjáépítéstől a modern szellemű építészetet, a szocialista realizmus különböző megvalósulási formáit, majd a hosszú 60-as évek kiváló magyar hazai építészeti modernizmusát. Köszönöm figyelmüket!